Hello, szevasztok, folytatjuk a Tasman Tigris 2-t, és ugye azt beszéltük az előző rész végén, hogy ezt a három küldetést fogjuk ma megcsinálni, pontosabban megpróbálom megcsinálni, ez a helyes kifejezés. Először... Jó, először megnézzük ezt a lilát, a filmforgatás helyszínét. Ott is van. Így. Na nézzük, hogy... Aha, ez már kicsit nagyobb terület, mint az előző. Mekkora járgány van ott. És akkor... Elvileg... Fogadunk ez megint ilyen... megint ilyen átverős. Hogy megint a... statiszták, vagy színészek voltak ezek is, valahogy így. De miért nem találom el? Csokolom. Ez most milyen műsor? Mi van? De mindjárt megdöglik a csávó, ha nem jó. De hol? Hát nem látom őket! Hol vannak? Reflex nochmal! Du führst dich auf wie Axt im Walde! Warum lässt du uns nicht endlich in Ruhe? Aber... Nichts aber, Cowboy! Mach das bloß nicht nochmal! Tudtam, hogy ez lesz a vége. Ganagana wird immer noch von diesem Buschfeuer bedroht. Ja. Worauf wartest du? Hilf den Leuten beim Löschen, okay? Jó, egy meglévő küldetésre emlékeztet a madárhaverunk. Ez azt jelenti, hogy új küldetés most egyelőre nem kaptunk. Legalábbis lila színűt egyelőre nem. És van már 16 000 pénz. Jó, megyünk a narancssárga sárgához. És az a... Jaj, ez a lávás. Na, oda kellett megvenni ezt a fagyasztó bumerángot, akkor legalább látni fogjuk működés közben, hogy az hogy működik. Így. Mert ugye, hát tudod, ez Frost. Erről eszembe jutott a Kellogg's Frosties. Még sosem ettem amúgy életemben Kellogg's Frosties-t. Csak a névről jutott eszembe. Itt fönn mi van amúgy? Látom, hogy itt föl lehet menni. Hogy mit akarsz? Az nem is volt olyan nehéz. Na nézzük! Itt mit kapunk? Óha!
Igen. Hát így néz ki az egész pálya. Még van még... Egy misszión belül van több misszió? Ott látod, van több szürke csillag, ott még vannak valamik. Jesszus úristen. Ach, du Heilige. Alter. Alter. Bam! Aj, de gyönyörű volt. Értem, ezzel a géppel lehet szétszedni a fémdobozokat. Na, ma is tanultunk valamit, látod? És ezeket nem lehet, jó. Oké. Okay. Hüha. Így. Jó sejtem, hogy... Jó sejtem. Valamiért a meket nem engedte át. Hallod, én bele fogok zavarodni ebbe a pályába, én már látom előre. Oh, van egy fogaskerék. Halló? Miért nem találod el? Miért nem? Na. Ezeknek aztán van HP-ja. Volt, mármint volt. Talán néha annyira bénán céloz automatikus üzemmódban. Igen. Jó. Itt len... De kéne megint egy ilyen lépegető meg. Nincs esetleg? Itt valahol? Nincs, ugye? Hát akkor... Saját kezüleg kell ezeket itt kinyírnom. Sincs semmi. Itt fel... Ja, itt a létra. Várjál, mindjárt megyek tovább. Csak ha van itt már létra... Akkor megnézzük, hogy... Hello? Itt egy elveszett kicsávú. Itt. Oké. Okay. Kösz. Aszó. Várjál, megoldjuk! Láttam valamit.
Aus dort. Haha. Haha. Nem. Viselkedjél. Oj. Nem? Aha, itt vannak robbanó dobozok dögivel. A nagyok ellen azok elég jók. Ott látok, ott egy kicsávó megint. Innen látom. Sőt, hogy... Na mindegy. Úgy látom, ez egy shortcut. Vagy a hasonló. El lehetne nézni erre. Figyelj már! Nem mondod, hogy ilyen közelről nem... Na, azért. Erre mi van egyébként? Csak így kíváncsiságból, ha már ilyen nagy a pálya, és vagy ilyen nagy kitérő, gondoltam, megnézem, hogy... Aha, itt nem tudunk. Szevasz! Hellóka! Lehet, hogy rossz ötlet, amit most csinálok, mert mondom, hogy el fogok tévedni. Azt sem tudom, hogy hol vagyok. És ezt úgy hogy? Ellenük valami más kell. Ezeket nem lehet kinyírni sehogy, semmivel. Jó, hát akkor... Ami nem mi, azt nem erőltetjük. Én megyek a misszió fele. Csak kicsit kíváncsi voltam. A játék olyan ellenfeleket rakott le, ami kellene, nincs semmi esélyem, ami kicsit fura. Hogy mi van? Ja? Hogy kiabálnak, köcsökpókok? Talán már el könyörgöm, hogyha arra nézek, hát, hogy hihetetlen. Mondom, az automata célzásnél a totális katasztrófa. Egyszer működik, egyszer nem. Na. Kéne élettöltő. De hogy honnan, azt ne kérdezzétek. Jó, hát ez a kitérő, az nem érte meg, mondjuk úgy. Lássuk be, hogy nagyon-nagyon nem érte meg. Mert csak HP-t veszítettem. Elég sokat. Élettöltőt meg nem látok sehol. Még egyszerűen C, abba gégen Dino Ranks. Aha.
Már sejtem, hogy melyik bumeránk fog ezek ellen kelleni. Van egy, azt hiszem, van egy olyan, hogy mégáreng. Ha jól emlékszem, szerintem az fog ezek ellen kelleni. Azt hiszem. Nekem fölfelé kell, ugye? Vagy nem erre volt? Erre volt, ugye? Erre, igen. Azért is elnézek először erre. Ja, így is ide jut. Vesz? Hát de... És akkor ez itt mi? Aha. Ja, hogy ez meg... Ja, hülye vagyok. Jó. Akkor az előbb jófele mentem. Akkor... Mi van? Ja! Hogy... Ja! Ez jó tudni. És akkor... Mindjárt meddöglök, csak mondom. Igen. Jó, tudom, kus. Uff. Az a baj, nem világos, nem egyértelmű, hogy mely sziklákat lehet lefagyasztani, melyeket kell forgatni, ez megint kicsi számomra... Hey, ich bin hier! Nem inkonzisztens és elég logikátlan, ami itt van. De hallod? Jézus már! Azt nem hiszem el. Borzalmas. És most? Ez mi volt? Mi történt most? Jó, hogy az még időre is megy. Köszönöm szépen, kedves játék. Ez nagyon aranyos. Ez a pálya sem lesz a kedvenceim között, maradjunk annyiban. Ezek a zöldek, ezek ideiglenesek? Vagy nem? Ha, és nem ér... Nem mondod, hogy 5 méterre... Jézus Máriám! 5 méterre nem tudja eldobni, hát ezt nem hiszem el. Hilfe! Da war dieser Felsen unter die Lava und... Beruhig dich! Sag mir nur, was passiert ist. Schön der Reihe nach. Oh, okay. Also, ich bin heute um 5 aufgestanden. Dann habe ich erstmal geduscht. Anschließend habe ich Frühstück gemacht und ein Käffchen Kaffee. Spar dir den Mittelteil.
Oh, ich wollte mir eben die Gegend ansehen, als eine der Säulen in der Lava versunken ist. Tja, und hier bin ich. Ich dachte, das ist das Ende. Keine Sorge, die Bush Rescue wird dich retten. Okay, komm jetzt mit. Danke für die Hilfe, Ty. Du bist ein echter Held. Rex sitzt immer noch in der Wobbegon-Bucht in der Falle, Kumpel. Überlegt ihr mit L, wie ihr ihn retten könnt, bevor ihm die Luft ausgeht. És az előző csávó simán át tudta ugrani ezeket a időkorlátos platformokat, és simán vissza tudtak ugrálni. Jó. De érdekes, de jó. Igen, a játék másik nagy negatívon és hiányosság, hogy ilyenkor, hogyha megcsinálok egy küldetést, akkor az egész itteni régióban térképen vissza kell kutyagoljak a kijárathoz. Ilyenkor igazán csinálhattak volna akár egy teleportot, vagy valami hasonlót, hogy azonnal visszarakjon a kijárathoz, hogy ne kelljen az egész utat megint végig. Ez így eléggé gáz, lássuk be. Szerintem ez így nagyon gáz. Hogy is volt ez? Én már nem tudom. Nem onnan jövünk? Talán. Azt hiszem innen. Innen... Jézusom, mi van ott? Ez itt... Ebben nincs semmi. Hát ez csodálatos. Semmiért jöttem be? Aha! Nem. Nem érdekeltek, kapjátok be. Nem. Ott fönn van egy fogaskerék, de én nekem most csak a kijárat kell, semmi más. Aha. Erre. Na. Igen. Ezt mondom, ez a egyik nagy probléma a játékkal, hogy az egész utat visszafelé is meg kell tenni, és ez... Hát azt szerintem igen nagy probléma. Jó, ezek is megint itt vannak, jó? Ciao. Most nem akarok ezekkel veszekedni. Adnának pénzt, de... Ne. Jó! És akkor megnézzük a pirosat. Tudom, a szürke csillagokat ott hagytam. Oha! Én ezen át tudok menni? Sekély, ugye? Igen, át tudom. Jaj! Jó helyen vagyok én? Nem. Guna. Csúcs. Hát de... Szerintem jó helyen vagyok. Ez lesz az. Így, erre. Igen. Csak át kell menni az út felett. Aha. Cseles. Így.
Ja, itt kell... Aha. Itt kell tüzet oltani, tényleg. Sieht nicht gut aus, Ty. Als hätten wir mit dem Feuer nicht schon genug Ärger. Jetzt setzt uns Chef Kess auch noch seine Schläge auf den Hals. Klasse, sag mir einfach, wo ich hin muss. Dann gehe ich in die andere Richtung. Du machst mich fertig, Ty. Okay, komm mit. Alter! Ez nem számít. Úgy látom. Ez sem számított. Vagy most mi van? Jó, hogy csak az épületek számítanak. Jó, értem. Így már... Ez hülye. Ezek kövekkel dobálóznak. Ez is meg tud... Jaha, ezek is sebeznek, értem. Aha, jó. Most már tudom, hogy ez hogy megy. És hogy megyek? Én át tudok menni? Aha. És azt én úgy hogy? Várjál? Most a fákat nem fogom eloltani, kizárólag csak az épületekkel fogok foglalkozni, mert az a feladat. Kap be! Itt van előttem. Jaj, ezt így nem tudom. Ez hülye. Hát honnan? Ez most ki és honnan? Te voltál? Te köcsög. Miért nem oltom el? Na. Is. Jó, itt akkor megvagyunk. Majdnem a fél HP-m lement. És még van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darab ház, amit el kell oltani. Jó, itt akkor kicsit óvatosabban kell itt ezeknek neki menni. Basszus! A kődobálók nagyon veszélyesek. Sokkal veszélyesebbek, mint ezek a nagyok. Ciao. Még van 5. Nem? Ciao. Látom a... Aha. Jó. Pont ellentétes irányban van a két ház. Hát ez...
Remek. Remélem, hogy itt nincs időkorlát. Mert nem látok sehol visszaszámlálót. Úgy elméletileg... Elméletileg nincs. Remélem, gyakorlatilag sincs. Aha, és ott van az utolsó eloltandó házikó. Még jó, hogy ez a járgány így... Ezzel lehet menni a vízen is. Még ez a nagy szerencse. Nem? Nem? Megint dobálózik a hülye gyerek. Nem? Du bist ein Held. Megvan. Hast Ganagana gerettet. Ich wette, in Ganagana steigt jetzt eine dicke Party. Wenn ich von jedem, der diesen Witz macht, einen Dollar bekäme, hätte ich schon an die 17 Dollar. Rex sitzt immer noch in der Wobbegon-Bucht in der Falle, Kumpel. Überlegt ihr mit L, wie ihr ihn retten könnt, bevor ihm die Luft ausgeht. Okay. 21.500 Pénz. És... Aha... Már csak a kék van vissza, és ahhoz kell egy olyan új fajta járgány, gondolom tengeralattjáró hajó, sejtem. Mivel azonban... ugye mondtam, hogy sokkal-sokkal gyorsabb. Igen. Laden. Rex sitzt immer noch in der Wobbegon-Bucht in der Falle, Kumpel. Ja, ich weiß. Ja. Überlegt ihr mit L, wie ihr ihn retten könnt, bevor ihm die Luft ausgeht. És itt is vagyunk a kezdőhelyen. Gyorsan megvesszük azt a cuccot, ami kell a kék misszióhoz, és akkor megnézzük azt a kék missziót is. De az nem a Boomerang Shopban van, hanem a Bobnál, azt hiszem. Bob? Hello, Bob! Melde dich, wenn ich dir helfen kann! Ez az, ez kell nekünk. Köszike! Ein guter Kauf, Kumpel! Yes, ma... Van Platin? 75.000 Unschlagbasis für dreifach deine Gesundheit! Schau dich um! Irgendwas kannst du bestimmt brauchen! Basszus! Ezt most veszem csak észre! Lehet, hogy akkor majd... Így viszont lehet, hogy meg kicsit fogok videón kívül farmolgatni egy kis pénzt. Mert... Ez nekem kéne. Meg háromszorozza a HP-t. Csak 75.000-be kerül. Ez megvan. Tudod mit? Hogyha ezt előre megveszem, ezt itt, akkor nem kell megint majd visszajönni érte. Nem tudom megvenni. Nem engedi megvenni. Bye bye. Nem lehet előre így gondolkodni. Ilyet? És a bumerángoknál melyik érhető el? Köszöntjön. Melde dich, wenn du was brauchst, okay? Hoja. Lasso, Schmetter, Mega, aha, tehát ez itt 15.000 lenne ez a három. Pont nincs annyim. Ha lenne 17.000-em, akkor az összeset meg tudnám itt venni.
Tudod mit, megveszem ezt das előre. Ez egy fantasztikus rang. Ez viszont azt mondja, hogy áttöri a fémet is. Das ist kein Museum, Söhnchen. Kaufst du jetzt a fém, fém dobozokat, ez ki, szét tudja szedni ez a smetterrang. Wird das noch was? Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Nem tudom megvenni, nem engedi! Nem engedi. Tschüss. Pedig volt rá elég pénzem, de nem engedte a játék megvenni. Brühühühü. Na ja. Hát akkor majd eljön annak is az ideje. Jó, nézzük meg ott azt a... folya. Igen, hát így, így akkor egyelőre... Ilyen sok hiányzik még? Úristen, ilyen sok lesz még? Te jó ég! Hát ez... Hoppá! Majdnem elgázolt a tűzoltó. Szerintem már lesz az utolsó küldetés, amit megnézünk. Megint oda autózni. Ott balra, ott jobbra, ott le, és ott, ott arra. Azt hiszem. Tehát itt most jobbra. Így. Itt erre. És itt megyünk majd balra. Azt a mi volt ez a bukkanó? Ach du heilige. Aha! Így van, itt már voltunk egy párszor a tengerparton. Jó. És akkor arra. Ó, megint itt vannak ezek a jó munkás emberek. Hello. Hát most őket csak azért gyapom le, mert különben, vagy hát ugye... megtámadnak. Igen, hát az... Vigyázz, támadni akar! Arra... És akkor itt be feltételezem. Erre, ugye? Jó, sejtem. Mondjuk itt még nem voltunk, ez való igaz. Itt még nem jártunk egyszer sem. Aha, ez lesz a nyerőhely. Azt hiszem. Tai, dich schickt der Himmel. Rex wollte nach Schätzen tauchen. Dummerweise ist deine Schule Haie in die Flossen geschwommen. Jetzt sitzt er in dem Schiffswrack fest. Du musst ihn da unten rausholen. Mal sehen, was ich tun kann, Elle. Beeil dich, Schätzchen. Er hat nicht mehr viel Sauerstoff. Ach so, ja, igen. VHD, igen. Oh. Ennyi? Jó. Oké. És milyen akció nem lehet csinálni ezzel a tenger alatt járóval? Lehet csak mozogni kell vele.
Csak fölfelé. Ja, de... Hát de várja, valami baj van a kamerával. Valami nagyon nagy baj van a kamerával. Óriási nagy baj van a kamerával, mert nem lehet forgatni. Ez baj. Jó, hogy ez ugyanolyan, mint a helikopteres küldetés, csak itt cápákat kell elintézni. Értem én. Gondolom, intézem el az összes cápát, feltételezem. De nem biztos. Vagy nem? All diese Schätze und ich kann nichts damit anfangen. Bin ich doof? Most mi van? Nem erre kell? Nem a H betűhöz kell nekem mennem? Most... Ezt most nem értem, de nem tudok oda menni. Nem tudok a H betű irányába menni. Nekem nem oda kéne menjek? Vagy most tényleg csak a cápák... De a cápák ezek... Az itt a legnagyobb probléma, hogy a kamera egy totális katasztrófa. Az annyira rossz, hogy a szavakkal nem tudom elmondani, mennyire rossz ez. Iszonyatosan rossz ez a fix kamera. Tehát a kamerát én nem tudom módosítani. Egyáltalán nem. Abszolút semmi befolyásom nincs a kamera állásra. Iszonyatosan rossz. Ja. Na, ezért szar ez a kamera. Ezért nagy szar ez a kamera. Nem látom, hogy hol vannak pontosan a cápák. Látod? Olyan, mint egyre több és több van. Vagy én nem értem, hogy... Ez a küldetés számomra nagyon-nagyon nem egyértelmű. Én ezt nem értem. Tényleg csak annyi a feladat, hogy... Úristen, ez a kamera az annyira iszonyatosan rossz. Eszméletlen szar az a kamera állás, nagyon-nagyon rossz. És meghaltam. Fogad én lámpen, majd de... És ezt eddig miért nem tudta mondani a játék, hogy kövessem azokat az átkozott lámpákat? Jézusom! Mondom, ez így nagyon-nagyon rossz. Ez borzalmas ez a küldetés, ez a design, ez nagyon rossz így. Csak a kamera miatt, a totális katasztrófa. Iszonyatosan rossz. És most? És most? Hol vannak a lámpák? Na!
Azt jelenti, hogy menjek le? Vagy most mi? Ez most megint mi? Nem lehet látni semmit. Most akkor erre menjek? Vagy... Ezt mondom, akkor... Nem. Hey, einer dieser Burschen wollte mir in die Flossen beißen. Honnan kéne látnom? Tehát, hogy... Hogy lehet ennyire szar quest design csinálni? Hogy lehet ekkor... Úristen! Ez annyira szar így. Hú, de rossz ez így. Ez borzalmasan rossz. Azt sem tudom, hogy jó fele megyek-e egyáltalán. Nyilván, láthatatlan fal. Nem tudok... Kövessem a lámpákat. Persze, hogyne, a láthatatlan falba vezetnek konkrétan ezek a zölden villogó cuccok. Szó szerint a láthatatlan falba vezettek most bele. Úgyhogy csudi jó. Menjek erre. Hát az előbb is erre próbáltam menni. És akkor megint zsákutcában futottam ki. Konkrétan a zsákutcába kerültem. Láthatatlan fal, tessék! Erre nem lehet tovább menni. Most menjek le? Mi lenne itt a logikus, ugye? Menjünk le? Nem. Nem lehet lefelé menni. Azt felejtsd el. All diese Schätze und ich kann nichts damit anfangen. Kussos! Kellett neked ilyen szar... Na, az meg eltalál. Nyilván. Persze, mert nem lehet látni az ellenfeleket. Nem lehet időbe észrevenni, annyira szar itt a kamera. Hogy ez egy totális katasztrófa. És a probléma ott van, hogy ezt a küldetés szerintem kötelező amúgy megcsinálni. Mert addig nem kapunk újat. Addig nem tudunk tovább haladni, amíg ez nincs megcsinálva. Azt hiszem. Láthatatlan fal. Ugye? Köszönjük szépen. Láthatatlan fal. Én nem tudom most mi van. Szedd már föl, légy szíves. Kösz. Erre meg hiába megyek, akkor megint láthatatlan falba fogok ütközni, ugye? Mert innen indultunk. Igen, láthatatlan fal. Erről pofázok, hogy... Ezek a lámpák semmit nem segítenek. Konkrétan teljesen félrevezetik a játékost. Tehát a játék nekem hazudott, szó szerint. Nekem hazudott a játék, azt mondta, kövessem ezeket a lámpákat. Nem. Az nem megoldás, ha követed ezeket. Mert zsákutcába vezetnek. Schon Kumpel, schaff mir diese dämlichen Haie vom Hals. Itt van még több, de hát a korábbiak nem erre fele mutattak, ugye? Kussosz! Erre! Hát ott! Ez
Ez egy újabb bullshit. Fal. Hey! Einer dieser Burschen wollte mir in die Flossen beißen. Itt láthatatlan fal. Csúcs. Ez a küldetés borzalmasan szar. Ez iszonyatosan rossz. Ez nagyon el van cseszve így. Ez meg erre mutat, látod? De ez hülyeség. Aki ezt a küldetést csinálta, szarja a sűncsaládot minden nap, komolyan mondom. Hogy lehet enkor így elcseszni egy küldetést, komolyan? Hogy lehet ennyire szarul dizájnolni? Hogy lehet ennyire gyűlölni a játékosokat, komolyan? Remek, kösz. Ezt sem láthattam amúgy. Ezt sem láthattam. Mindjárt megint meghalok és kezdhetjük előről. Ezt a kaotikus szart. Már elnézést a kifejezésért, de nem tudom szebben ezt kifejezni. Lószart nem látok, semmit. Nem látom, hogy merre megyek. Tehát, hogy... És mindjárt megint meddöglök, mert... Iszonyatosan fos kamera miatt azt sem látom, hogy valaki megtámad. És nem tudom bemérni sem. Mert az meg kéne forduljak. Ez meg. Hát ez ajrák. Ez a küldetés, ez ajrák. Ez undorító. És most merre menjek megint? Játék? Merre aló citrom felé menjek megint? Arra nem mehetek, látod? Mert láthatatlan falat kapok itt. Pedig erre mutatnak a lámpák, ugye? Ennyit arra, hogy kövessem a lámpákat. Kösz a hazugságot megint. A hordót fölveszem. Komm schon, Kumpel, schaff mir diese dämlichen Haie vom Hals. Láthatatlan fal. Fogadunk, hogy körbe mentem. Ez megint nem nyert. Mondom, a H betű lesz a cél, de egyszerűen... Ez... A szavakkal nem lehet elmondani, mennyire iszonyatosan el van ezt cseszve. Ez valami iszonyatosan rossz így. Tai, ich bin's Rex. Diese weißgültigen Biester haben's auf mich abgesehen. Kuschos. Aha. És meghalok, bazd meg! Mert undorító, kegyetlen, fos, gyomorforgató a szar kamera miatt. És kezdhetem előről. Hát ez kösz. Kösz játék. Kösz ezt az undormányt ismételten. Ez annyira gyomorforgató ez a küldetés, ez egyszerűen ezen a rakás kaki. Ezt nem tudom szebben mondani, ez... Aki ezt kitalálta, csak reménykedni tudom benne, hogy soha többet nem lesz, nem fog csinálni semmit a játékiparban, nem fog több kárt okozni. Az ilyet páros lábbal kéne kirúgni, úgyhogy lába ne érje a földet. Merre mentünk? Korábban erre? Vagy én már nem tudom, tényleg. Nem erre? Ez láthatatlan fal. Komm schon, Kumpel,
És memorizálnom kéne az útvonalat, mert hogy a zölden világító szarok, azok szimplán félrevezetnek. Azok semmit nem segítenek konkrétan. Semmit, semmire nem jók. Kösz! Kösz! Kösz, hogy odarakod az ellenfelet, amíg... Kösz! Ez nagyon kedves volt megint. Hallod? Kösz! Őt sem vehettem észre időben, kösz bazd meg! Kösz! Az ilyen ellenfeleket esélyem nincs időben észrevenni amúgy, csak mondom. Semmi esélyem. Ich dachte schon, mein letztes Stündlein hätte geschlagen. Ich bin ja so froh, dass du wieder da bist, Liebling. Ich auch, Elle. Das verdanken wir unserem kleinen Freund hier. Gern geschehen. Rex hat mich angefunkt, Ty. Chef Kess hat die Sauerstoffleitungen des Meereslabors in der Wobbegon-Bucht sabotiert. Du musst die Leitungen reparieren, und zwar schnell. Mhm. Azt mondja, a következő videóban fogjuk megnézni, mert nekem ez elég volt már, azt hiszem. De az a baj a játék, hogy vannak tök jó küldetések, vannak azért viszonylag változatos, de néha a játék bedob egy olyan küldetés, amitől az ember olyan szinten ajrákot kap, és olyan szinten végtelenül gyomorforgatóan undorító a design, mint például ez, ami most volt, hogy az embernek elmegy a kedve a játéktól, de komolyan. Egyszerűen ez olyan szinten gyomorforgatóan, végtelen undorítóan szar volt. Ez a víz alatti küldetés, ez annyira iszonyatosan szar volt, hogy ezt elmondani nem tudom. Ez valami olyan szinten borzalom volt. Ez egy nagy rakás kaki volt megint. Hogy lehet ennyire iszonyatosan szarul dizájnolni egy küldetést? Ez valami iszonyatosan szar volt. Jó. Azért biztos 39%-nál járunk. De hát legyen mára ennyi, aztán innen fogjuk folytatni, és mivel ugye majd új felvétel sessionben fogom folytatni, nyilván a játék vissza fog rakni a kezdőpontra, miközben itt lenne előttem ugye az új küldetés, de hát hé. Fejlesztők legalább idióták voltak, amellett, hogy bénák is. Legalábbis időnként. Úgyhogy azt majd meglátom, hogy fogom-e farmolni videón kívül, nem tudom, még nem biztos. Mert azért ugye jó sok bumeráng van vissza. Aztán meglátjuk, hogy milyen lesz ez a küldetés. Azt nem tudom tényleg, hogy ezek a jelek mit jelentenek, ahol Kessnek a képe van. Meglátjuk. Legfeljebb majd. Lehet ennek utána olvasok, hogy ez mit jelent, mert hogyha az a fősztori, és ezek mind csak mellékküldetések, ami egyébként nem hiszem, mert ha a fősztoriban nem haladtunk volna, akkor nem ment volna előre a százalék. Úgyhogy szerintem pont, hogy ezek viszik a sztorit, és a szürke csillagok a mellékküldetések szerintem. De lehet utána olvasok, mert nem tudom, hogy azok ott mit jelentenek. De minden esetre köszi a figyelmet, innen folytatjuk, szevasztok!